Hát ez itt úgy tűnik, mint egy bokor, de mi ez és hol vagyunk? Csíkkozmás mellett vagyunk, a Sószékfürdőn. Ez 2005-ben épült, és amit látunk, az egy fűzépítmény, egy élő fűzépítmény, ami úgy készül, hogy körben gödröket ásnak. Itt egyébként, ahogy látjuk, körülöttünk ilyen mocsaras, cuppogós, vizenyős terület van, és ebbe gödröt ásnak, és fiatal élő fűzfa ágakból, vagy fákból kötelyeket készítenek. Ezek ilyen átölelhető 5-6 méter hosszú szálakból álló kötegek. Ezt leássák ezekbe a gödrökbe, beleállítják, és a tetejüket összehúzzák kötéllel, összehajlítják, összekötözik különböző mintákban, mint ahogy itt is, dróttal, és akkor utána visszatemetik, vagy betemetik a gödröket, és itt, mivel vizenyős a talaj, a fűz ágak egy része, néhány közülük megered, és élő faként él tovább. És akkor ezt lehet még alakítani nyeséssel kismértékben, de tulajdonképpen egy élő építmény alakul ki, amit hogyha kellően gondoznak, akkor hogyha az eredeti építmény mondjuk már szétkorhad és kirohad alóla, akkor is ez megmarad élő kupolaként, mint egy élő épület. Itt a kellő gondozás alatt mit ért? Hát azt, hogy nyesni, meg kötözgetni, és alakítani a koronáját a megerett füzeknek, és akkor ezt a kupolaformát folyamatosan alakítani, és akkor ez önmagát megtartja. Középen egy valahol itt a környékről származó kő van állítva, ami tulajdonképpen olyan, mint egy kultikus dolmen. És hát itt a fürdőben van még egy nagyobb medence, amiben egy sós gyógyvízforrás engedi a vizét. Ez folyamatosan bugyog, szén-dioxid buborékokat ereget. Ezt folyamatosan használják egy kis öltözőépülettel, és még néhány kiegészítő épület van mellette, fedett pihenőhely, ahol lehet ebédelni, asztalpadok, és egy ülőfürdő, ami női bajokra javallott. Aztán épült még egy árnyékszék is. Ez melyik évben készült? 2005-ben volt itt a fürdőkaláka, és nagyon szépen sikerült. Köszönjük!